Tehát gyakorlatilag, hogyha a világban dübörög a gazdaság, fejlődik, rengeteg új beruházás van, nyilván a robotikának az igénye is ugrásszerűen növekszik. Hogyha esetleg mondjuk recesszió van vagy tagnálás, akkor az ipari robotika, illetve automatizálás ezt erősen leköveti. Rájöttek arra a különböző gyártóvállalatok, vagy akár az elkereskedelemmel foglalkozó vállalatok, hogy flexibilisnek kell lenni. Ugye flexibilitás nehéz elérni például emberi munkaerőnek az alkalmazásával. Az egyik ilyen legnagyobb amerikai webáruháznál volt egy ilyen tanulmány, hogy ugye AMR-ek segítségével mennyire tették hatékonyabbá azt a munkafolyamatot, és ami egy embernek 60-75 percbe került, az egy AMR 15 perc alatt megcsinálni. Sok szeretettel köszöntöm a hallgatókat a KUKA podcastjának mai adásában, amiben az ipari robotikában uralkodó legfontosabb 5 trendről lesz szó. Kezdjük azzal, hogy bemutatkoznak a vendégeim, hogy kik ők, mit csinálnak, és akkor utána rá is térünk majd ezekre a trendekre. Sziasztok, én Rumpler Ádám vagyok, és a magyarországi KUKA-nak vagyok a robotértékesítés vezetője. Idestova 10 éve dolgozom a KUKA-nál. 10 évvel ezelőtt fogalmam sem volt egyébként, hogy az ipari robotikát eszik vagy isszák, de gyakorlatilag 10 év alatt a rengeteg tapasztalattal, illetve a magyarországi automatizálási, illetve robotizálási piacnak a fejlődésével rengeteg tapasztalatot szereztem. Most már tudom, hogy a robotikát inkább eszik, mint isszák, és gyakorlatilag jelenleg a magyarországi robotértékesítést vezetem. Sziasztok, Tóth István vagyok, az E4 Solution Hungary Kft. Egyik alapító tagja és tulajdonosa. Emellett hát én már most 13 éve egy Tier 1-es autóipari beszállítónál dolgozom. Mondhatom, hogy ebbe csöppentem bele, így a tanulmányok után itt kezdtem el dolgozni, és azóta is itt dolgozom. Igazából megjártam így a ranglétrát, hogy szokták mondani, technikusként kezdtem. Utána projektekkel foglalkoztam, később a karbantartásért feleltem, most pedig mint termésvezető dolgozom a cégnél, úgyhogy tényleg nagyon sok robotos, automatizálási projektben volt részem, és gyakorlatilag a kezdetektől fogva van KUKA robotunk, és tudom a kezdetektől fogva, hogy mi az, hogy automatizálás, robotizálás. Ennél az autóipari beszállító cégnél nagyon magasan automatizált gyártósorunk van, tehát talán, hogyha szokták ezt az ipar 4.0-át mondani, ugye nem biztos, hogy mindenki ugyanazt érti alatta. Mi azért azt gondolom, hogy elég közel vagyunk ehhez is. Ugye most, mint E4 Solution, mint a KUKA AMR integrátor partnere vagyok itt. Azt hiszem, hogy ennél jobb emberek nem is ülhetnének itt ehhez a témához. Mielőtt belemennénk abba, hogy szerintetek mik a legfontosabb trendek jelenleg az ipari robotikában, előtte feltennék egy ilyen kezdőkérdést. Amikor készültem erre az adásra, akkor azon gondolkodtam, hogy van-e esetleg az ipari robotikában vagy a robotizálásban egy olyan törvényszerűség, mint amit mondjuk a számítástechnikában a Moore törvény ír le, ugye ez az áramköröknek a tudása, meg az összetettsége megduplázódik 1,5 évente. Ez ugye már megdőlt, de hogy szerintetek van ilyen az ipari robotikában? Vagy van egy olyan törvényszerűség, ami leírja a robotika fejlődését? Talán szavakkal tudnánk leírni legjobban az ipari robotika fejlődését, ez a nagyon és rettenetesen. Azonban az ipari robotikának a fejlődése nagyon nagy párhuzamban van a világgazdaságának a fejlődésével, illetve a világgazdasági teljesítőképességével is. Tehát gyakorlatilag, hogyha a világban dübörög a gazdaság, fejlődik, rengeteg új beruházás van, nyilván a robotikának az igénye is ugrásszerűen növekszik. Hogyha esetleg mondjuk recesszió van vagy tagnálás, akkor az ipari robotika, illetve automatizálás ezt erősen leköveti. Nagyon örülök, hogy pont ezt hoztad ide, mert a másik ilyen bemelegítő kérdésem, az pedig az lett volna, hogy szerintetek most, jelenleg körülbelül hány ipari robot dolgozik a világon? Nem tudok semmilyen nyereményt felajánlani, de lehet tippelni. Én mondanék egy 1,5 milliót. Én többet azért.
Szerintem több, legyen a duplája. Akkor én ráteszek egy lapáttal, 4,3 millió ipari robotot satszolnak, és ez ráadásul nem is 2025-ös adat, hanem 2023-as. Ez volt most a legfrissebb, amit találtam a napokban, ami szerintem azért nagyon-nagyon jól reflektál arra, amit Ádám mondtál, hogy a robotok száma, fejlődése és megjelenése az abszolút így a gazdaságnak a dübörgésével lehet összefüggésben. És akkor szerintem térjünk is rá arra, hogy mik azok a trendek, amik meghatározzák ezt a fejlődést. Ugyanaz adás címében azt mondtuk, hogy 5 ilyen trendről fogunk beszélgetni, de szerintem ettől a számtól nyugodtan eltérhetünk, mert nincsen ez ám kőbevésve. Szerintetek mik a legfontosabbak? És akkor nyugodtan szemezgessünk, meg reflektáljunk egymásra. Az én fejemben is van néhány, de szerintem ennek ti vagytok a szakértői. Akkor lehet, hogy kezdeném én, mint robotos. Én 3 fő trendet gondolok most így hirtelen. Az első a mesterséges intelligencia, nyilván bárhol egyébként, tehát szerintem a háztartástól elkezdve a politikán át mindenhol a mesterséges intelligencia most egy nagyon erős téma. A második a humanoid vagy szociális robotok egyébként, tehát ugye az embereknek ugye kellenek segítség lényegében, tehát rengeteg olyan munka van, amit az emberek szeretnének inkább robotokra bízni. Illetve a harmadik téma az leginkább a különböző ilyen raktárautomatizálás, illetve különböző logisztikai feladatoknak az automatizálása, amit így robotikában én top 3 trendnek gondolok. Nagyon, nagyon ide terelődött a szó, így az intralogisztikára. Igen, hát ugye, mint említettem, mint AMR integrátor partnere vagyunk a Kukának. És igen, az intralogisztika, hát ugye minden tegnapra most ezt a világot éljük, ugye egy nagyon felgyorsult, nagyon gyors világot élünk, és hogyha megnézzük, hogy egy nagyon távoli országból, hogyha ma megrendelek valamit, akkor szinte gyorsabban ideér, mint hogyha Magyarországról rendelem azt. Na most emögött azért egy nagyon komplex és nagyon összetett logisztikai folyamat van, hogy ezt a fajta vevőigényt ki tudják szolgálni, és ahhoz, hogy ez létre tudjon jönni, nagyon komoly rendszereket használnak, és hogy az Ádám is mondta, a mesterséges intelligencia akarva akaratlanul ugye bele van ebbe szőve, és szükség van arra, hogy ez így tudjon működni, ahogy már most is működik. És még közelre járunk, azt gondolom ott, ami ebben a történetben benne van, és amit ki lehet ebből még hozni, és hogy mennyire lehet ezt még hatékonyabbá tenni, és még jobban adott esetben optimalizálni folyamatokat itt az intralogisztikánál maradva. Neked ezzel kapcsolatban mi a víziód? Mert azt mondtad, hogy hát ez még nincsen annyira kiaknázva, mint ki lehetne aknázva. Közel sincs, én azt gondolom. Tehát, hogy Magyarországon aztán meg végképp én azt gondolom, hogy nincs. Hát most, hogyha csak azt mondom, hogy virtuális testvérgyár, tehát, hogy gyakorlatilag ez már nem egy sci-fi, ez egy meglévő lehetőség, vagy egy megoldás, hogy egy meglévő gyárnak van egy virtuális testvére, és real-time ugye a kettő egymás mellett párhuzamosan működik. És ugye ez azért tud egy borzasztó jó dolog lenni, mert hogyha az ellátási láncban mondjuk egy probléma adódik, akkor a virtuális gyárban nagyon gyorsan le tudom azt szimulálni, hogy ennek milyen hatása lesz az én gyártásomra, és meg tudom a megfelelő intézkedéseket időbe hozni, hogy a lehető legkisebb fennakadás vagy problémát okozza az én gyártásomban. Na most azért ezt elég kevesen használják, és elég kevés gyár mondhatja el azt, hogy egy ilyen van az ő termelésében. És ezt ugye gyakorlatilag szinte bármelyik területre rá lehet húzni, tehát itt nem csak egy webshop megrendelésről van szó, hanem akár egy termelésről, tényleg szinte bármelyik iparra szerintem ez érvényes lehet és ráhúzható, főleg ott, ahol ugye nagyon feszes a tempó, és nagyon ki van minden számolva. Ugye talán azért is fontos ez az intralogisztika dolog, mert hogy rengetegféle termék van, nagyon sok alapanyagból dolgoznak, nagyon sok terméket tudunk megrendelni egy webshopból, és a logisztikai költségek meg nagyon magasak. Szóval ahhoz, hogy ugye a leghatékonyabban, a legjobban ki tudjuk maximalizálni
rendelkezésre álló területet helyett, ahhoz egy nagyon profi rendszer kell ahhoz, hogy ne legyenek elfekvő készletek, ne legyenek olyan helyek, amik nincsenek kihasználva, vagy akár a termékmozgatás is a legoptimálisabb legyen annak érdekében, hogy mind költség, mind hatékonyság szempontjából ugye a legkiélezettebben működjön a rendszerünk. Tehát én azt gondolom, hogy nagyon sok van ebben még, és nagyon sok helyen lehetne még fejleszteni és optimalizálni. És én azt gondolom, hogy ebbe az irányba is megy a világ, akkor tetszik, akár nem. Tehát ez tényleg olyan, mint a mesterséges intelligencia, hogy most egyetértek vele, vagy nem. Igazából mindegy, mert jön és jönni fog, és nem tudunk úgy már eszközökhöz nyúlni, hogy ne legyen használva ez a terület. Úgyhogy így körülbelül nekem ez a meglátásom, vagy a véleményem erről. Úgy kezdted a válaszodat, hogy még nincsen eléggé kiaknázva. Arról szerettelek volna megkérdezni titeket, hogy szerintetek egyébként miért nincs? Tehát, hogy mi ennek az akadálya, hogy az én fejemben most ilyenek vannak, hogy esetleg így félnek tőle, vagy úgy érzik, hogy nincsen erre elég erőforrásuk, esetleg attól tartanak, hogy ezzel olyan adatok kerülhetnek ki, amik eléggé szenzitívek, hogy ti mit éreztek ezzel kapcsolatban, hogy mi lehet a probléma? Mert amit lefestettél, az alapján úgy tűnik, hogy hát ez a szent grál, hogy kell egy digitális testvérgyár, minden meg lesz oldva. Most egy kicsit leegyszerűsítettem a problémát, de összességében azért ez valami fantasztikus dolognak tűnik, ami itt hever a lábunk előtt, de hogy akkor mégis miért nincs, és hogy Magyarországon miért nem használják ezt ki? Szerintem két fő tényezője van ennek. Az első az a technikának a fejlődése. Tehát úgy gondolom, hogy 2025-re ért el valójában például a mobil robotika azt a fajta fejlettségi szintet, hogy már hatékonyan lehessen ezeket az eszközöket integrálni, illetve alkalmazni. A másik nagy tényező szerintem az elkereskedelemnek az elterjedése. Tehát lényegében az, hogy mi bármilyen fajta anyagot mozgatunk, legyen szó akár egy cipőről, egy parfümről, vagy bármilyen háztartási gépről, vagy akár iparban használatos nyersanyagokról is, ezeket logisztikázni kell, ezeket mozgatni kell. És ugye most jött el szerintem az a fajta változás, ahol a gyártások már nagyon magas szinten automatizálva vannak, és ugye a robotika el tud kezdeni terjeszkedni a többi területre is, ilyen például mondjuk a logisztika, intralogisztika. Meg amit én talán így most végiggondolva kérdést látok, hogy a világ szerintem azért nem volt ennyire gyors. Most ugye úgy beszélek, mint hogyha nyugdíj előtt lennék 2 éve, de hogy ha visszamegyünk csak mondjuk egy nem tudom 10 évet, szerintem nem volt ennyire kifeszítve minden, mint most. És ugye ez a fajta, amit beszéltünk, gyorsaság és azonnal és tegnapra mindent, hozza magával azt, hogy fejleszteni kell, még hatékonyabbá kell tenni a rendszereket, és a Szent Grálnak azért vannak előfokozatai, tehát ahhoz, hogy ugye ez tudjon működni, ott el kell jutni onnan, hogy mondjuk egy villanymotor hajt egy szállítószalagot, hogy én tudjam, hogy annak mennyi az áramfelvétele, miért annyit vesz fel, mikor lesz csapágyas, és én arra preventíven tudjak készülni, és egyébként monitorozni tudjam az áramfelvételt, hogy a gyárnak a energiafogyasztását optimalizálni tudjam, és egyébként akkor odarakok egy szenzort, hogy megnézzem, hogy ugye ha megérkezik egy termék, akkor hol van, milyen pozícióban, és akkor arra rakom rá ugye a traceability-t, akkor a real-time traceability-t, akkor azt mesh-be rakom, azt berakom egy ERP rendszerbe, tehát ugye, és ha minden adat rendelkezésre áll, akkor van egy big datám, amit egyébként még fel kell dolgozzak ahhoz, hogy értelmezni tudjam, tehát ezért ez step by step, amit nyilván rengeteg KKV mondjuk azért nem tud így egy az egybe ráhúzni a tevékenységére, hanem azért kell ehhez idő, hogy ezt ugye meg tudják csinálni. Tehát nyilván a nagy multik is most kezdik bevezetni, akár hogyha AMR-ről beszélünk, akár az ilyen alapú digitális testvérgyár dolgokat, mert hogy ennek megvan a lépcsőzetessége, hogy tudod bevezetni a gyártásodba. Igen, szerintem a flexibilitás, ami szintén nagyon fontos,
nagyon nem szeretném felhozni megint a Covid témát, mert szerintem mindenkinek a fülén jön ki, viszont a Covid után egy olyan fontos gazdasági változás állt be a világunkba, ami megkerülhetetlen. Tehát gyakorlatilag a pandémia idején leállt a teljes supply chain szerintem. Tehát mindenki egy ilyen várakozó pozícióban volt, most nem tudtuk, hogy mi történik, hogy fog történni, és gyakorlatilag utána egy olyan robbanásszerű igény jelent meg a piacokon a nyersanyagok, a késztermékek iránt, ami miatt konkrétan a teljes ellátói lánc kifeszítve lett. És emiatt szerintem rájöttek arra a különböző gyártóvállalatok, vagy akár az elkereskedelemmel foglalkozó vállalatok, hogy flexibilisnek kell lenni. Ugye flexibilitás nehéz elérni például emberi munkaerőnek az alkalmazásával, mert nyilván, hogyha nincs munka, akkor az emberi munkaerőre sincs szükség, utána az embereket fel kell menni, trenírozni, stb. Viszont, hogyha van egy nagyon magas szinten automatizált akár logisztikai folyamatunk, innentől kezdve ettől a fajta kitettségtől mentesíteni tudjuk az adott vállalatot. Igen, de azért szerintem, amikor automatizálásról beszélünk, akkor megtérülésről is kell beszélni. Azért egy robotnak, vagy egy teljes automatizálási rendszernek a bekerülési költsége igen magas. Ebben talán kiegyezhetünk. És amikor arról beszélünk, hogy magasan automatizált üzem, ahol mondjuk kevés ember dolgozik, akkor ott azzal is számolni kell, hogy ez mennyi idő alatt térül meg. Ha mondjuk pont akkor következik be ez a leállás, ez nyilván kitolja a megtérülési időt. Én talán itt most azért azzal vitatkoznék egy kicsit, hogy itt azért ez egy nehéz mérlegelési kérdés, hogy megéri-e azt a befektetést, milyen kockázatai vannak ennek. Nem tudom, hogy ez esetleg mennyire befolyásolhatja a döntést. Nyilván erre te jobban rálátsz, amikor az ügyfelekkel beszélgetsz. Mindenképpen befolyásolhatja, viszont a megtérülésnek szerintem rengeteg rétege van. Egy eszköznek a bekerülési értéke, illetve úgymond a munkaerővel való mérlegre tétel, az egy dolog, viszont ugye, hogyha egy automatizált rendszerünk van, akkor rengeteg több plusz információval, illetve pozitív aspektussal is kell számolni. Az egyik ilyen például a minőségnek a javulása, a különböző környezeti hatásoktól való, úgymond, hát nem azt mondom, hogy mentesülés, de ugye jóval függetlenebbek tudunk lenni például a munkaerőpiaci változásoktól. Szintén a termelékenységünket tudjuk javítani egyébként, és hogyha mindezt az összes tényezőt összegyúrjuk, akkor egy elég erős argumentációt tudunk az automatizálás mellett letenni, és nem csak ugye a bekerülési összeget tudjuk párhuzamba tenni mondjuk az emberi munkaerővel. Egy picit visszakanyarodnék, meg egyben le is szűkíteném a témát, mert mindenképpen szerettelek volna titeket megkérdezni az automatizált mobil robotokról, vagy hát az AMR-ekről. Miben térnek el ezek egyébként a hagyományos ipari robotoktól, vagy akár a kollaboratív robotoktól? Hogyan tudjuk elkülöníteni ezeket a csoportokat? Miben más ez? Illetve a Kukának milyen megoldásai vannak ezen a területen? Szerintem arról is érdemes lenne mindenképpen beszélni, és akkor egyrészt értékesítési, illetve integrátori oldalról is. Én ott kezdeném, hogy ugye van az AMR meg az AGV. Na most ugye nagyon sokan nagyon nem tudják, hogy a kettő közt egyébként van, vagy van-e különbség, hanem csak ezt így használják, mint az ipar 4.0, hogy mondom, de nem tudom, hogy mi van mögötte. Kicsit ez az AMR AGV téma is ugye ez, hogy nem tudják, vagy nem helyesen használják. Én itt kezdeném, és akkor utána felépítjük ezt a dolgot. Most ugye az AGV meg az AMR közt óriási különbség van. Az AGV az egy kötött pályás, előre definiált útvonalon tud csak közlekedni, mint mondjuk egy villamos, tehát hogy csak arra tud menni, ahol energiát tud felszedni, tehát egy mágnescsíkot vagy mindenképp le kell fektetni. Emiatt nyilván a kötöttsége miatt sokkal kevésbé rugalmas és kevesebb feladatot tud adott esetben megcsinálni, mint az AMR. Na most az AMR, neki nincs szükség semmiféle vezetőre, ő saját maga feltérképezi az adott területet, és ezen a területen belül gyakorlatilag bárhol tud közlekedni. Tehát ez a kettő közt az óriási nagy különbség, hogy az egyik az kötött pályás, a másik nem. Na most ugye az AMR-ekről ugye szeretnénk beszélni. Most a Kukának ugye többféle AMR-re van a piacon, ez attól függ leginkább, hogy ugye mekkora teherbírásra van szükség. Ugye gyakorlatilag az AMR az mint egy szállító eszköz funkcionál, de ennél sokkal több. Amiatt, mert gyakorlatilag
szinte a fantázia szab határt, hogy egy Almerrel milyen feladatot, vagy mit tudunk megcsinálni. Ahogy említettem, ő ugye magától tud közlekedni, mindenféle szenzorokkal, kamerával fel van szerelve, ami egyébként sokkal biztonságosabbá is teszi a működést, mint mondjuk egy targonca. Egy targoncánál ugye egy ember vezeti, aki adott esetben nem biztos, hogy mindig betartja a szabályokat, vagy nem néz hátra, vagy nem úgy közlekedik az áruval, ahogy egyébként az meg van írva. És ugye hát egy 3,5 tonnás targonca, hogyha találkozik az emberrel, az azért nem jó. Na most ugye az Almer nem fog találkozni az emberrel, mert ő fel van mindenféle biztonsági szkennerekkel szerelve, nyilván a CE megfelelőség rajta van ezen az eszközön, és ezáltal nagyon biztonságos, ami szerintem sőt a legfontosabb a biztonság. Az Almer A-ból B-be, ahogy mondtam az előbb is, gyakorlatilag bármerre el tud menni, tehát hogyha mondjuk egy AGV elé leesik egy papír, vagy egy akadály kerül oda, ő addig ott állni fog, ameddig az el nem kerül onnan, míg az AMR ő optimalizálni tudja az útvonalat, és ki tudja kerülni az akadályokat. És ami még fontos, itt a mesterséges intelligenciáról beszéltünk, ugye, hogy az AMR-nek a vezérlő szoftvere, ami így a flottát összefogja, tehát a Fleet Manager ugye használ mesterséges intelligenciát, és ezáltal gyakorlatilag mindig tud optimalizálni az útvonalon. Tehát a legoptimálisabb, legrövidebb úton tud A-ból B-be elközlekedni, és ami még egy óriási előny ennek az eszköznek az, hogy a legelsőt, hogyha letelepítjük, integráljuk és működik, akkor a többit azt ilyen plug and play módszerrel igazából lehet a flottához adni. És ők egymás közt teljesen látja egyik a másikat, hogy hol van helyileg, mi a taskja, mit csinál, mit visz, és hogyha az egyik kiesik, akkor a másik át tudja venni a feladatát. Ami szerintem egy nagyon klassz dolog. És ahogy mondtam, igazából az Almerre tudunk mindenféle platformot felépíteni. Tehát, hogyha én egy EU-raklapot szeretnék A-ból B-be elvinni, akkor csak egy sima standard kis konzolt fogok rárakni, de azt is meg tudom csinálni, hogy mondjuk ha az EU-raklap egy konvejor, egy szállítószalagról érkezik, akkor akár az Almernek, tehát egy szállítószalagot, egy szakasz szállítószalagot fogok felrakni, és azt az Almer tudja kezelni, és magára hajtja gyakorlatilag ugye a rakatot, és átviszi egy másik helyre, ahol meg ugye lerakja. Tehát mint egy mozgó szállítószalag is lehet használni. Szállítószalagról beszélve, ugye most egy Almernek, és beszéltünk itt a megtérülés, meg a költségekről, egy szállítószalaggal mondjuk összehasonlítva egy Almert, a szállítószalag ugyancsak mint egy AGV kötött. Tehát, hogyha én letelepítek egy szállítópályát 50 méteren, annak a bekerülési költség is azért elég magas, és hogyha a folyamaton változik, vagy változtatni szeretnék rajta, akkor igen macerás és kötött a tudott dolgok miatt, míg egy Almernek azt mondom, hogy ne oda menj, hanem erre gyere. Igen, gyártói oldalról én egy nagyon izgalmas dolognak tartom azt, hogy a robotok nem csak egy pozícióban, egy fixált pozícióban tudnak dolgozni, hanem ugye a mobil robotikában a robotok már helyváltoztatásra képesek. Tehát úgy gondolom, hogy emiatt nagyon kiszélesíti a körét a robotok alkalmazhatóságának, és a különböző gyártási vagy logisztikai folyamatokat már össze is lehet kötni mobil robotok segítségével. Tehát például a komissiózó területről szépen egy mobil robot elviszi a gyártásba az adott félkész termékeket vagy nyersanyagokat, ott mondjuk egy megmunkáló cellában dolgozó robot felveszi ezeket az anyagokat, berakja a megmunkáló cellába, és akkor gyakorlatilag a folyamat így körforgásszerűen utána mehet is a csomagolásra. Tehát úgy gondolom, hogy nagyon kitágítja a robotikának az alkalmazhatósági lehetőségeit a mobil robotika. Ugye szintén a mobil robotikának ugye van a kollaboratív robot, az ipari robot, ugye beszéltünk Almerekről, illetve van a mobil robotikának az a speciális része is, ahol gyakorlatilag egy
önjáró platformon, egy Almeren egy robotkar található meg, és gyakorlatilag ezáltal még jobban ki tudjuk szélesíteni a mobil robotikának az alkalmazhatósági lehetőségeit, tehát gyakorlatilag tényleg olyan, mint egy önálló helyváltoztatásra képes kar, ami intelligensen tud a különböző rendszerekkel együtt kommunikálni, és gyakorlatilag ezeket a logisztikai, intralogisztikai feladatokat el tudja látni. Már egy kicsit ilyen science fiction, de mielőtt rátérnék arra, hogy mi az az elképzelhetetlen dolog, ami szerintetek hamarosan elképzelhető lesz, azért egy kicsit visszakanyarodnék arra, hogy a KUKA mobil robotjai mit tudnak, ami miatt jók, és mi az, amit kiemelnétek a KUKA kínálatából. Amit én szeretnék kiemelni a KUKA mobil robotikában, az maga a Fleet Manager. Tehát gyakorlatilag egy olyan összetett központi agyról beszélünk, ami a teljes mobil robotikai flottát kezelni tudja, intelligensen, akár különböző sémák felismerésével, akár még döntéseket is tud hozni. Ez alatt például azt értem, hogyha mondjuk egy akadállyal találkozik a mozgáspálya során, ez az Almer, eltölt mondjuk 2 perc várakozási időt, és hogyha ez az akadály nem szűnik meg, akkor önállóan kalkulál egy új útvonalat. Tehát gyakorlatilag egy olyan flexibilis rendszerről beszélünk, ami kezelni tudja egyszerre akár 50-100 Almernek a működését is, és ez a Fleet Manager ez szintén kommunikálni tud a vállalatirányítási rendszerrel, tehát gyakorlatilag tényleg egy ilyen valós Industry 4.0-ás környezetet tudunk akkor létrehozni. És én úgy gondolom, hogy ez a KUKA mobil robotoknak az első erőssége. A másik erőssége szerintem meg az, hogy a KUKA egy globális világvállalat. Tehát gyakorlatilag ezt a fajta networköt, ami a különböző szervizszolgáltatásoknak a biztosításával, a vevőknek a szupportálásával kapcsolatos, ez gyakorlatilag a KUKA globális szinten tudja biztosítani mind az ipari robotokra, illetve a mobil robotokra is. Integrátori oldalról, hogy látod? A Fleet Manager-t, hogy az Ádám mondta, annál igen, azt kiemelném, ami megint csak egy óriási előnye az Almereknek, hogyha egy meglévő folyamatot szeretnénk kiváltani, akkor gyakorlatilag semmit nem kell hozzá módosítani. Tehát, hogyha egy targoncát szeretnék kiváltani vele, szerintem ez egy borzasztó nagy előny, hogy akkor nem kell a félgyárat átépítenem hozzá. Ugye Wi-Fi-vel kommunikál, tehát egy hotspotot kirakok, és igazából tud az eszköz működni, és a meglévő mesh vagy ERP-be simán tudom a Fleet Manager segítségével integrálni az eszközt. Tehát ugyanúgy meg tudom tartani a traceability-met, az anyag könyvelésemet, bármit, hogyha egy targoncát én mondjuk ki szeretnék abból a folyamatból venni, mert mondjuk egy Almer is képes azt megcsinálni, akkor nem kell ott nem tudom mindenféle vés és fúrást akármit csinálni, hanem holnap oda viszek egy Almert, és nyilván attól függően, hogy milyen terméket kell vele szállítani, beintegrálom, és az integráció is gyorsan meg tud lenni. A biztonsági eszközökkel rendelkezik, az anyagot el tudja szállítani, és megmarad az a fajta nyomon követhetőségem, amit ugye mondtam már. Ez egy nagyon nagy előny szerintem, amikor automatizálásról beszélünk, hogy ennyire minimális változtatással egy ennyire automata folyamatot be tudok vinni a meglévő rendszerembe. És talán kérdeztél egy olyat korábban, hogy miért nem változtatnak, vagy miért nem rakják ezeket be. Sokan nem biztos, hogy tisztában vannak vele, vagy ismerik azt, hogy ez egyébként mennyire egyszerű berakni abba a folyamatba, és mennyire nincs benne kockázat, mert ugye sokan úgy vannak meglévő folyamatokkal, hogy ami működik, azon ne változtassunk, és ugye fél változtatni, és ugye nem látja annak az előnyét adott esetben, vagy nem mer elmenni ebbe az irányba, mert nem tudja, hogy egyébként egyszerű, és nem annyira ördögtőféle egy ilyen eszközt telepíteni. Amiket így meséltetek, azok között én már azért találtam olyan dolgokat, amik számomra elég ilyen futurisztikusnak tűnnek, de hogy azért már nem csak arról beszélhetünk, hogy a jövő gyára ilyen, hanem ha minden igaz, akkor már a jelen gyárai között is vannak olyanok, amik ilyenek. Vannak-e esetleg olyan termékek,
rendszerek, folyamatok, amikről 5-10 évvel ezelőtt azt gondoltátok ti is, hogy na jó, hát ez tiszta science fiction, és hogy ilyen azért még egy darabig nem lesz, most pedig már a valóság, mondjuk láttátok a saját szemetekkel. Én úgy már elhiszem. És szerintem a hallgatók is elhiszik nektek. Szóval, hogy vannak-e olyan alkalmazási példák, amiket most így be tudnátok hozni, amiket pár évvel ezelőtt még teljesen futurisztikusnak gondoltatok ti is? Talán én egy olyan példát tudnék hozni, hogy azért egy 10 évvel ezelőtt úgymond ez a sötét gyárnak a koncepciója az teljesen science fiction volt, hogy ugye lekapcsoljuk a lámpákat, és gyakorlatilag a gyár teljesen automatán végzi magát ezt a termelést, és ugye nem szükséges semmilyen emberi beavatkozás. Most azért már jó pár olyan gyárról tudunk a világban, ahol ez nyugodtan megtehető lényegében, és gyakorlatilag emberi beavatkozás nélkül, gyakorlatilag a termelésnek a magas automatizálása miatt nem azt mondom, hogy önműködő, de gyakorlatilag kis túlzással felügyelet nélkül lehet hagyni már emberi felügyelet nélkül lehet hagyni egy gyártást. Körülbelül igen, nekem is ez, hogy olyan szinten ugye automatizálódott a világ meg a rendszer, és tényleg a mesterséges intelligencia a robotoknál maradva, akár egy elmennél, akár egy ipari robotnál, hogy tudja monitorozni magát, és előrejelezni, hogyha meghibásodás van, tehát hogyha van egy motor, aminek a fogyasztási idővel nől, és neki be van állítva egy limit, amit figyelnie kell, akkor azt előre fogja jelezni, az elmúlt 2 hétben én több energiát fogyasztottam, mint amennyi definiálva van nekem, tehát valami nem jó, vagy egy szenzort magának időközönként kalibrál. Tehát szerintem ezek nehezen elképzelhető dolgok voltak, vagy amikor mondjuk egy szerviztechnikus oda megy egy robothoz egy szemüveggel a szemén, és a központban mondják neki, hogy mit kell csinálni, és hogy ez is egy ilyen kicsit ilyen terminátoros volt pár évvel ezelőtt, és most meg teljesen, hát hogy is mondjam, ott van a mindennapjainkban, még hogyha nem is minden utca sarkon, de ezek már jelen vannak, és működő, meglévő technológiák. Igen, talán még ez az egyetlen egy példát tudnám hozni, hogy amit szimulációs környezetben megalkotunk, ugye komplett mondjuk gyártósor, vagy akár csak egy robotcelláról beszélünk, utána annak a programját egy az egyben a valóságba át tudjuk ültetni, és gyakorlatilag amit letervezünk szimulációs környezetben, az a valóságban megjelenik. Tehát ugye a digital twin, ugye ez ezért is szükséges, mert rengeteg időt, meg energiát tudunk megspórolni így saját magunknak. Kicsit szeretném összefoglalni azokat a trendeket, amiket így megemlítettünk az elmúlt körülbelül fél órában. Az egyik ilyen az ipar 4.0 volt, amiről nagyon sokat beszéltünk. Szóba kerültek a digitális ikrek, a digitális ikergyár, a mesterséges intelligencia. Mobil robotika. Igen, a mobil robotika. A kukának a fejlesztéseit és az intralogisztikai fejlesztéseit mi határozza meg a leginkább? Akár ezek közül, vagy hogyha eszetekbe jut más? Hát egy szóval a piac. Tehát én úgy gondolom, hogy egy hatékonyan működő vállalatnak az alapelve az, hogy a piaci igények alapján határozza meg a portfólióját. Most a mobil robotikában egyébként hatalmas növekedést jósolnak az IFR-nek a számai alapján. Ugye ezt a kuka is felismeri, és azért is léptünk be lényegében a mobil robotika piacára, mert most ez egy nagyon-nagyon forró topik, és nyilván a termékportfóliónkat is ennek megfelelően alakítjuk ki. Tehát én azt mondanám, hogy a kukának a következő években a legfontosabb fejlesztési irányai az egyrészt a mobilrobotika, másik oldalról meg a különböző digitális szolgáltatások. Egyetértek, hát nyilván abba az irányba fejlesztenek a gyártók, amit a piac elvár, és ahogy a beszélgetést kezdtük, ugye a logisztika az iparág független. Tehát ugye ha gyógyszeripart, ha bármit nézünk, ott mindenhol van logisztika, és az meg a csapágyasra van járatva, és ott rengeteg lehetőség van, hogy beszéltük az elején, ugye, hogy mennyi mindent lehet még fejleszteni ott, és nyilván a mobil robotok, most csak egy példát, hogy mondjak,
Tehát az egyik ilyen legnagyobb amerikai webáruháznál volt egy ilyen tanulmány, hogy ugye AMR-ek segítségével mennyire tették hatékonyabbá azt a munkafolyamatot, és ami egy embernek 60-75 percbe került, az egy AMR 15 perc alatt megcsinált. És ugye, amit Ádám korábban mondott, ugye most ezt nem úgy kell képzelni, hogy akkor 100-szor gyorsabb, mint az ember, hanem ugye maga a folyamat mögötte sokkal jobban optimalizálva van, és még egy ember előtte ott szkennelgette össze a termékeket, amit utána odavitt egy ládába, mondjuk belerakott, és ugye kiküldték az ügyfélnek, addig ugye az AMR-ek ezeket a termékeket viszik oda az emberhez, és ugye ő neki csak le kell szedni, gyakorlatilag egy helybe állva össze tudja azt készíteni, és az AMR-ek meg oda viszik, és precízebben, pontosabban, hatékonyabban, gyorsabban megvan az egész csinálva, arról nem beszélve, hogyha mondjuk AMR-ek mozgatnak adott esetben polcokat, akkor a helyigény is sokkal kisebb, tehát jobban kihasználható az adott rendelkezésre álló terület, mint hogyha meg kell hagyni közlekedési utakat, hogy az emberek, kollégák be tudjanak menni oda, nem tudom, BK-val és a többi, hogy ki tudják venni, míg ugye az AMR-ek ezeket a polcokat, hogyha oda viszik a kollégához, akkor ugye maximalizálni tudjuk ugye a drága helyet is. Mit mondanátok azoknak az ügyfeleknek vagy partnereknek, akik mostanában kezdenek el azon gondolkozni, hogy a logisztikájukat vagy az üzemüket elkezdjék úgy dinamikusan automatizálni? Azért szerintem ma már Magyarországon sem nagyon beszélhetünk olyan cégekről, ahol semmilyen automatizáció nincsen, viszont hogyha most döntenek úgy, hogy akkor ebbe mélyebben belevágnak, akkor mit érdemes figyelembe venniük, és mi az, amit tanácsolnátok nekik, hogy akárhogy miért vágjanak bele, hogyan vágjanak bele, hogyan kezdjenek neki? Én azt tudnám tanácsolni, hogy mindenki tegyen egy kellemes sétát a saját gyárában, nézze meg, hogy hol történik anyagmozgatás, történt esetleg bármilyen baleset mondjuk az elmúlt 4-5 évben, teszem azt mondjuk kézi békával való anyagmozgatás során, vagy targoncával való anyagmozgatás során, és utána, hogyha bármi esetleg van is anyagmozgatás, van esetleg sarkalatos pontja ennek a folyamatnak, akkor beszélgessünk egy kötetlent, mert úgy gondolom, hogy ott biztos van lehetőség mobil robotikának az alkalmazására. Mindenképp, amit a legelején is kiemeltünk, ugye a flexibilitást. Ugye most azért a Covid, de a Covid óta autóipar, melyik ipar mennyire hullámzó, mennyire nem, és adott esetben az én cégemnek milyen szegmensre van kitettsége, és ott mekkora flexibilitásom van azáltal, hogy mondjuk el kell küldenem 5 kollégát, vagy utána fel kell vennem 10-et. Ugye az AMR-re ez is mondjuk egy viszonylag könnyebben kezelhető probléma, ha úgy tetszik, mert ugye a skálázhatóság, tehát ha egy AMR most meg tudja csinálni, és mondjuk szükségem van, akkor később veszek egy másikat, és ugye az üzemidőről rendelkezésre állásról nem beszélve. Egyébként ugye mondtad a ROI-t, hogy milyen megtérülés. Szerintem, amit Ádám elmondott és összefoglalt, azok alapján, hogyha megnézi a adott esetben vállalkozó azt, hogy egyébként tényleg milyen megtérüléssel számoltunk, ezeket figyelembe véve, hogy egyébként milyen más kitettségei vannak, milyen energiafogyasztása van, és tényleg, hogyha mindent számba veszünk, és megpróbáljuk almát az almával összehasonlítani, akkor igenis gyorsan odaérünk, hogy egy megtérülő befektetés, vagy egy beruházás tud lenni, hogyha automatizál az ember. Nagyon-nagyon szépen köszönöm a beszélgetést, és szerintem a hallgatók nevében is köszönöm a tanácsaitokat. Industrial intelligence.